Sziasztok, srácok! Épp itt ma Starshopot fogunk nyitni. Nézzük az elsőt. Hoppá! Ott is van, nézzük. GG. Nagyon jó vagyunk eddig, nézzük, mi lesz a következő. Na. Nézzük. Hypercharge. Ott a Hypercharge. Nézzük. Pörög, hogy ott pörög. De sokám. Hát ez nagyon jól néz ki. És akkor ezt a kettőt meg majd meglátjátok egy következő videóban. Addig is. Sziasztok!